Képzeld el, hogy egyedül vagy a lakásodban. Elkezdesz fuldokolni, nem tudsz segítséget hívni, lassan megfulladsz, meghalsz, és addig nem találnak rád, míg a macskád meg nem ette az arcod feléd. Bár bizarrnak hangzik a téma, a Macskás néni toposza annyira elterjedt, hogy még a Szex és New York című sorozatban is felbukkan. Üdv mindenkinek a csatornán, ahol a mai triviális témánk a Macskás nénik toposza lesz. De ki is az a macskásnő? Nos, a sztereotípia szerint egy kardigánt viselő, szemüveges vénylány, aki még esetleg leszbikus is. És honnan ered ez a sztereotípia? Már azon kívül, hogy valóban sok idős nő tart macskát. A macskákat már a középkori boszorkány üldözések idején is az ördögi, szabályoknak nem engedelmeskedő nőkkel kapcsolták össze. A patriarhátus szabályait fenyegető nőalakok macskás nőként való lekicsinlése viszont a 19. században terjedt el, és azóta is tovább él. Olyannyira, hogy még Taylor Swift is küzd ellene, mégpedig úgy, hogy büszkén felvállalja, macskatartóként bizony ő is kettéli. Persze a valóságban ez az élethelyzet közel sem ennyire csili-vili, ahogy ezt magabiztosnak beállított ügyvédünk Miranda Hobbs is megtapasztalja. Szerintem a második évad egyik legerősebb epizódja az 5. rész, amelyben Miranda az intróban felvázolt helyzetben találja magát, pont miután lakást vásárolt New Yorkban. A helyzet egyszerre tragikus és komikus. Mivel Miranda egyedülálló nő, a legtöbben el sem akarják hinni, hogy nem az apja vagy a pasia fizetett a lakásért, ráadásul még majdnem meg is fulladt. Egyedül. Az új lakásban. Pontosabban a macskáival. Az epizód során Miranda még pánikrohamot is kap, miközben felfedezi az új környéket. Végül Carrie vigasztalja meg őt, aki azért valljuk be nem a legmegbízhatóbb kés a fiókban. És hogy mi segít a pánikrohamok elkerülésében? Az, hogy Miranda nem engedheti meg magának szingliként, hogy még egyszer fizessen a lehető legjobb kórházi ellátásért. Minden esetre szomorú látni, hogy még a 2000-es évhez közeledve is radikális tettnek számít, ha egy nő pánikroham nélkül képes feltüntetni bármely hivatalos dokumentumon azt, hogy egyedülálló. A sajnos egyértelmű tanulságon túl azonban más kérdéseket is felvet ez a rész. Először is, miért éppen Miranda veszi fel a macskás néni szerepet? Hiszen elvileg ő képviseli a legerősebben a független karrierista nő típusát, akit aztán nem érdekel sem a férfiak, sem a társadalom egészének véleménye, ha attól eltekintünk persze, hogy szinte az egész sorozatban másról sem látjuk beszélni a főszereplőket. Másrészt, mit mond el Carrie-ről, hogy azért nem fogadta rögtön a kétségbeesett barátnője hívását, mert éppen a Mr. Biggel való aktuális drámájával volt elfoglalva, és hangpostára irányította a hívásokat. A második kérdésre talán egyszerűbb a válasz, mert a sorozatban nem egyszer előfordul, hogy Carrie szívesebben tölt időt Mr. Biggel, mint a barátnőivel, ami azt mutatja, hogy Carrie valódi prioritásai inkább egy álomszerű romantikus kapcsolat megtalálása. Persze a valóságban közel sem álomszerű és romantikus, de ő ezt nagyon sokszor nem hajlandó észrevenni. Ami egy kicsit nehezebb kérdés, az Miranda karaktere, akit azért, ha megfigyeljük az első évadot, teljesen másként mutattak be nekünk, mint aki később lett belőle. És az én elméletem az, hogy ez elsősorban a nézői igények miatt történt így, mert azért egy olyan karrierista nő, amilyen Miranda az első évadban, aki szerintem sokszor egészen érzéketlen is, nem biztos, hogy egy olyan személy, akivel a nézők többsége tartósan tudna azonosulni. Tehát nyilván vannak olyan helyzetek, amikor fel tudunk nézni egy első évadbeli Mirandára, de a hétköznapokban azért lássuk be, hogy a legtöbben nem ezzel tudunk azonosulni. Viszont egy olyan karakterrel, aki mondjuk lehet, hogy a munkájában sikeres, viszont a magánéletében éppen, hogy nagyon sokszor sikertelen, már sokkal jobban tudnak azonosulni az emberek, főleg szerintem a sorozatnak a célközönsége. Talán ez is lehet az oka annak, hogy Miranda már így a harmadik-negyedik évadban sokszor, mintha tetszelegne, dagonyázna ebben a szerepben, hogy én este otthon egyedül tévét nézek, és édességet zabálok, és trash magazinokat olvasok,
És egy átlagos anyuka vagyok, akire a régi farmerje sem jön már rá. Tehát megint csak azt tudom mondani, hogy ha az első évadot és a hatodik évadot összehasonlítjuk, akkor teljesen más karaktereket ismerhetünk meg, teljesen mások a sorozat prioritásai, és ezek főként a nézői igényeknek való megfelelést szolgálják, véleményem szerint legalábbis. Persze, az is érdekes kérdés, hogy Miranda látszólag erős, magabiztos karaktere mögött milyen traumák, milyen belső bizonytalanságok állnak, amik azért felfelsejlenek már az első évadtól kezdve, de ez majd egy másik videónak a témája lesz. Addig is gondolkodjatok sok triviális dolgon, és legyetek jók, ha tudtok.